Most rákok. Bemásztunk egy kibaszott, elhagyatott kastélyba, nagyon szigma. Vlog, van itt WC ülőke. Mit egy tévé? Cipő. Nem tudom. Cipők. 2 darál. Hát ez csak ilyen. Ez mi a halál? Ez csak beton. Ami iratott itt talán nem. Aha, menjünk tovább. Még lehet neki. Fürdő, buli. Jaj. Milyen menő le van már csempészi? Kanizsai koron. Fullóbozol. Fog meg. Gyógyszer. Fullozok a oldal. Ez mi? Ez valami régi cucc lehet. Gyógyszer. Van, bazd vissza. De milyen gyógyszer? Várjál, világítsa. Nem tudom, a kémia. Tudom, hogy kemény cucc lehet, mert ez csak orvosi felírásra van. Itt a budi is. Ott a WC-ken. Vihetjük. Na, tessék. Szállad minőség. Mennyit? Mennyien jöhettek be ugyanígy? Volt áram is. Egyszer. Ezek nagyon parán. Fúr mind. A pontatlan dobozokról látom, hogy bontottak. Royal, ezek régi sörök szerintem. Nézzük már meg. Royal. Hell. Mikor járt le? 2002. 2003. Ezek egy jó jelen korosodnak. Kibaszott régi. Ez csak akkor járt le, szóval. Ott egyszer. Szóval még nem van. Mert? Hát ez... Annyira otthonos lehet meg, hogy talán. Na. Mi a fasz? Mondtam, kifőkötötte magát. Csomó ruha. Ki lehet mászni vajon? Nézd a sok köt. Nem igen. Nagy látószög átbaszom. Mi? De amúgy, ó, de nem tűnnek olyan újnak itt a cuccok. Meg ez? Ugye szétört láda. És ez itt mi? Zártan egy forró víztároló. Az Sigma. Az jó. Merre nem voltunk. Arra jöttünk, nem, a székhely. Ja, azt az üveget? Ez petárda. Dumbum. Petárda meg szotyi. Dumbum. Mondom, itt szerintem leültek ilyen random emberek, aztán csak így szotyiztak, meg robbangattak. Mondjuk a szílinges. Kurva. Annyi szilánk van ott, basz. Tudom, iroda lehetett. Ja. Tungsram, 1975. Az mondjuk jó. Ezek miért teszik ilyen ijesztővé? Mi ez? Batman?
Faltörőkos. Azt mondja, faltörőkos lehetett ez. Cipők. Ez a full régiek. Tuti nem mai cuccok ezek. Fragi ilyen. Onion, TV, rádió. Hol volt? Kecsi, te látod, hogy mekkora ez a hely, bazd meg? Ezért lehetett ez kastély. De hol lehetett ez az üveg? Gondolom erre. Amerre tök jó, hogy nincs fény. Hát itt nincs semmi. Jó erős fekete. Csomó vizes flakon. Nem tudom, mik ezek. Fagyi.